Sziasztok! Mint a címben láthattátok, egy olyan csodacsalit mutatok be, amire jönni fog a ponty, mint a mézre a méh. Nagyon-nagyon erős. Két csali ötvözetéből alakult ki, vagy egy csali és egy aroma. Ez a Benzal Mixture Wow Soft Pellet és a Dovit Fluid Sprayből. Ebbe a kis dobozkába 15 darab soft pellet van, és ehhez ajánlok nektek 10 ml aromát, vagy sprayt, de hát ilyen 15 csali van benne, és ilyen 5-10 ml sprayt tettem hozzá ehhez a 15 darabhoz, és nagyon-nagyon erős. Ha még többet tesztek, mondjuk egyhez aránylag ilyen 1,5 ml vagy 1 ml ajánlott, de ha 3-at tesztek hozzá, az valami káprázatos, milyen gyorsan fog rájönni a ponty. Be is mutatom nektek. Nagyon-nagyon erős. És hát nézzük is, hogy viselkedik a vízben. Mondjuk legyen egy zöld, na azt úgyis látni fogjátok. Beledobom. És nagyon sokat kell hagyni állnia ebbe a cuccba, hogy megpuhuljon, és magától le tudjon süllyedni. Nézzük is, hogy vontja magából az aromát. Egy picit meg is pöckölöm szerintem. Egy nagyon picit, így inni, hogy így látni lehessen az eredményt. És annyi a lényeg ennek a csalinak, hogy innen felülről mutatom. Mint láthatjátok, az alján nagyon-nagyon sok aromát ont ki magából. De hát ez egy nagyon-nagyon jó aroma, és hát egy csalival ötvözve, hát enyhén szólva ezzel a csalival. Maga a csali, meg a spray is nagyon erős, de ezt a kettőt összetesszük, tényleg. Nincs olyan telepített tó, vagy olyan tó, ahol van ponty, nincs olyan, hogy erre ne kapjon rá valamilyen hal. Hogy ajánlom nektek ezt a két ötvözetet, Turbo Soft Pellet és Dovit Fluid Spray. Ezt a kettőt használjátok, és fogjatok sok halat. Sziasztok!